Mi a különbség a szalag és a pólófonal között? A szalagfonal lapos, olyan, mint egy cipőfűző, nincs benne elasztán, tehát egyáltalán nem stretches, nem rugalmas az anyag. Ellentétben a pólófonallal, ami hengeres alakú és nagyon rugalmas. Ez sokszor előnyös, de néha hátrány is. Ilyen, amikor lemérjük a darabokat mérőszalaggal. Arra figyeljünk, hogy ne feszítsük meg a fonalat, hagyjuk nagyon lazán, amikor a mérőszalaggal párhuzamosan húzzuk, hogy a kívánt méretet vágjuk le. Ha megfeszítjük, akkor ugye nyúlik, és akkor rövidebb lesz a végére a lemért fonalunk. A pólófonalak alapvetően hulladékanyagból készülnek, és emiatt eltérő anyagösszetételűek, súlyúak, sokszor nem egységes a szélességük. Viszont amiket táska alapra használok, azok szinte teljesen egységes vastagságúak, és nagyon rugalmasak. Ez fontos, mert még így is nehezebb egy kicsit velük dolgozni, mint a szalagfonallal. Mutatom miért. A szalagfonal a laposságából eredően tökéletesen felfekszik a felületre, csak arra kell figyelni, hogy a fonal ne csavarodjon meg. A pólófonal egy kicsit odafigyelősebb, ha egységes képet szeretnénk, és arra figyeljünk mindig, hogy a hengerforma szép oldala kerüljön felfelé, illetve amikor kihúzzuk a fonalat, és ráncolódik az anyag, akkor kézzel megformázni, kisebbre kell venni a hengerformát, hogy elférjen ebben a kis négyzetben. Mivel ezt én csak gyorsan összedobtam, hogy lásd, hogy kb. Milyen lesz a táska, itt is látszik, hogy nem igazgattam meg a fonalat minden egyes öltésnél, és így némelyik ráncolódik, meg szélesebb lett a hengerke, mint maga a lyuk. Ez amúgy így is maradhat, csak egységesebb képet ad, ha nincsenek ilyen ráncolódások benne. Ki kell tapasztalni néhány próbaöltéssel, hogy mennyire húzzuk meg a fonalat. Mivel ugye ez egy stretches anyag, sokat enged, szerintem úgy a legszebb, ha egy kicsit meghúzzuk, de nem feszítjük meg nagyon a fonalat. De szerintem néhány öltés után te is fogod látni, meg érezni, hogy meddig érdemes húzni. Sok sikert hozzá is, remélem, hogy örömedet leled a táska készítésben.